Trianont meg kell szüntetni. Trianon nem csak a magyarság életének a kulcsa, Trianon az emberiség létének a kulcsa. Szeretettel köszöntöm Önöket. A Magyarok Világszövetsége és az Országos Trianon Társaság közös rendezvényén. Gyetvai György Gergely vagyok, a Magyarok Világszövetsége fővárosi szervezetének elnöke. Szeretettel köszöntöm körünkben Őfelsége a Szent Koronát, és egyúttal kérném szépen, hogy a Nagyboldog Asszony Lovagrend Szent Korona Társasága, kérem, hogy fáradjon ide a Szent Koronával. Elnézést, ha rosszul mondtam, majd teljesítünk. Jó? Kérem, hogy akkor fáradjatok ide. Kedves honfitársaim, és most hagyományainkhoz híven, kérem Önöket, hogy közösen énekeljük el a himnuszokat, a magyar, illetve a székely himnuszt. Isten áld meg a magyar, jó kedvel bőséggel, nyújts felé. Kedves honfitársaim, és most engedjék meg, hogy a mai rendezvényünk narrátorait bemutassam Önöknek. Elsőként Tóth András urat, aki az Országos Trianon Társaság alelnöke, valamint a Soproni Trianon Társaság elnöke. Ő az egyik narrátorunk ma este, és elnézést, hogy nem a hölgyel kezdtem, csak a titulusok sorrendességével kezdtem. Pap Gyöngyi, aki az Országos Trianon Társaság
vezetőségi tagja, és itt Sopronban pedig a Országos Trianon Társaság elnök helyettese. Fogadják szeretettel őket. Köszönöm. Engedjék meg, hogy köszöntsem vendégeinket a teljesség igénye nélkül. Szeretettel köszöntöm dr. Drábik Jánost, az Országos Trianon Társaság elnökét. Szeretettel köszöntöm Patrubány Miklóst, a Magyarok Világszövetségének elnökét. Szeretettel köszöntöm Bottyán Zoltánt, a Magyarok Világszövetségének elnök helyettesét. Szeretettel köszöntöm továbbá az Új Magyar Gárda Mozgalom Zala megyei képviselőit, Trejer Gergőt és Rázsó Ferencet. Szeretettel köszöntöm Horvátlövő volt polgármesterét, Kovács Lászlót. Szeretettel köszöntöm Hergovics Vincét, Olmot polgármesterét. Olmot polgármestere egy mikrobusznyi embert is hozott magával. A mai rendezvény mottója: egy nemzet nincs megalázva azzal, hogy legyőzték, vagy ha aláírt késsel a torkán egy végzetes békeszerződést. Becstelenné válik azonban, ha nem tiltakozik, ha tönkretételéhez maga is hozzájárulását adja. Nem a vesztés a bukás, hanem a lemondás. Ezt egy francia külügyminiszter mondta. Delcassé-nak hívja. Szeretettel köszöntöm kolléganőmet, Pap Gyöngyit, átadom neki a szót, és megköszönöm a figyelmet, átadom neki a szót, és megkérem, hogy vezesse le a rendezvényt. Szeretettel üdvözlök mindenkit! Mai rendezvényünket egy Vas Albert idézettel szeretném kezdeni. Testünket Trianon tépte szét, de lelkünket Isten tartja még. És hogy ez az idézet mennyire aktuális, erről fog beszélni dr. Drábik János. Drábik úr, ha valaki nem ismerné közülünk, újságíró, jogász, közíró, a Szabad Európa Rádió vezető szerkesztője volt évtizedekig, 23 könyv szerzője, ami mind a 23 bestseller lett. A Magyarok Világszövetsége Stratégiai Bizottságának elnöke, a Trianon Társaság országos elnöke. Kérem, mondja el beszédjét. Tisztelettel köszöntök minden jelenlévőt. Nem mondok újat azzal, azt mondom, Trianon 100 éves, nem szívesen mondom. Mit kezdjünk ezzel a szörnyűséggel? Döntsük meg, vagy fogadjuk el örökre. Azt kell, hogy mondjam, nem sok választásunk van, mert ez egy költői kérdés volt. Nem tehetünk mást, mint ki megragadjuk azt az utolsó időpontot, amikor még meg lehet dönteni. És miért kell megdönteni most, és csak most lehet megdönteni? Azért, mert az elmúlt 100 év, hiszen jó, 20-ban lesz pontosan az aláírás, de a Trianon az nem akkor született, amikor aláírták. 100 évvel ezelőtt történt meg a magyar nép történelmének a legnagyobb tragédiája. A
azt lehet mondani, hogy beindult egy feltartóztathatatlan sorsdráma. Először azok az államok feletti hatalmak, amelyek ma is Európa egészének a vazallusát ételét tűzték ki, amelyek ma nem a Kárpát-medence Trianonján dolgoznak, hanem egész Európa Trianonján dolgoznak. Most ezek az államok feletti hatalmak, ezek beindítottak egy magyar sorstragédiát. Ennek az első felvonása volt, hogy bestelen, gazember módon, hazugságokon alapulva feltrancsírozták az ezer éves történelmi magyar államot. Egyedül a magyarokkal szemben nem alkalmaztak egyetlen jogelvet se. Se a történelmit, se az etnikait, se az önrende, egyiket se. A leggazemberebb módon, a legcsalóbb módon, mocskos hazugság alapján hozták meg azok az államok feletti erők, történelemformáló erők a döntésüket, akiknek minden döntéséből kiderült, hogy tagadják az univerzális erkölcsöt, hogy nem ismernek más, csak hatalmat és pénzt. Nos, a magyar sorsdráma második felvonása 1944 és 45. Ekkor tulajdonképpen elveszik a magyar nemzet fenntartó erejét, a Szent Korona rend, a Szent Koronának az államrendjét, és plusz megsemmisítik a történelmi magyar osztályt, amely még vezető osztályt, amely még magyarul érzett is. Ezután a harmadik felvonás 1956, amikor nem csak arról van szó, hogy ugyanezek az államok feletti hatalmak mind a két megjelenési formában, bolsevik ruhában, meg pénzuralmi diktatúra ruhájában megegyeznek abban, hogy nem jár a magyaroknak az önrendelkezés, nem járhatják a maguk útját. De elkövették azt a nagyon nagy, szörnyű aljasságot is, amiről ma se nagyon beszélnek, hogy miután elvették az ország területét, elvették történelmi vezetőosztályát, ezután 56 után állami politika rangjára emelték a magyar nemzet lemészárlását az anyának a méhében. 8 millió magyart kapartak el orvosi segédlettel. Ez a 8 millió magyar hiányzik, és hiányoznak az utódai. Ez a kádári korszak leggyalázatosabb bűne, mert az a vidám barak abból a pénzből volt világ, vidám barak, hogy megöltek 8 millió magyart. És akkor jön a negyedik felvonás, amikor mi történik? Miközben szociális piacgazdaságot, jóléti államot, és csupa szépet és jót, emberi jogokat, politikai szabadságjogokat ígérnek, lényegében elképesztő módon kirabolták az országot. Most csak egy adatot mondok. A mai napig, és ez svájci Tax Justice Network nevű társaság, csupa offshore bankár és közgazdász, 242 milliárd dollár magyar pénzt vittek ki az országból a rendszerváltás idején, és ma is offshore. Nincs itthon ez a pénz. 242, és még lehetne egy sor más dolgot mondani. Vagyis tulajdonképpen az a nagy fordulat, az valójában az volt, hogy az az államok feletti hatalom kirabolta az országot. És most van az ötödik felvonás, amikor az a sors, ami nekünk Trianonba jutott, egész Európa őshoros fehér népeinek a trianonjává növi ki magát, ahogy kibontakozik
a szemünk látára. És ez mit jelent? Ha ennek nem állunk ellen, és nem fognak össze Európa őshonos fehérfajú népei, akik a világ legmagasabb kultúráját tudták létrehozni. Azt a kultúrát, amely a görög-római magas kultúrán és a keresztény értékrenden alapult. Ezt megsemmisítik, és hogyha tervük, hogy azt az 50 millió afrikait és közép-ázsiait ide betelepítik, mi magyarok maradék kis országunkat is elveszítjük. Megszűnünk létezni, vagyis a magyar sors dráma véget ér. Eltűnünk. Na hát, világos. Nincs más választásunk. Ellen kell állni. És ezért Trianont meg kell dönteni. Nem tehetünk más. Engedjék meg, hogy befejezésül egy imát mondjak. Mint keresztény magyar ember a mindenhatóhoz fordul. És azt mondom, Uram, adj erőt, hogy mindent meg tudjak, amit meg lehet tenni, hogy Trianont megjöntsem. És Uram, az is adj erőt, hogyha van olyan, amit mégse tudok megtenni Trianon megdöntésére, azt valahogy el tudjam viselni. És Uram, adj bölcsességet is, hogy a kettő között különbséget tudjak tenni. Amen. Következő dalbetét a Párciumból érkezik. Tököli Vaj költőbarátom szerezte, Szilágy Zoványi lakos költő tornatanár, az a címe, hogy Szülőföldemen. Megsimogat, sugja nekem, maradj örökre szülőföldeden. Idegen réteken járva gyönyörködtem, sok virágba, de az, amely nekem nyílott, nem találtam meg csak itthon. Ó, én Uram, csillagfényben tekints le rám, át meg népem, száz út vár, de hova mennék? Ez a föld nekem örökség, hova is mennék? Itt az otthonom átölel szép szilárdságom. Megsimogat, sugja nekem, maradj örökre szülőföldeden. Hova is mennék? Itt az otthonom. Átölel
tudja nekem, maradj örökre szülőföldedem. Ez nem pártrendezvény. A Magyarok Világszövetsége és az Országos Trianon Társaság azon fáradozik, hogy a világban lévő magyarok, a 15 millió, mind egy szív és egy lélek maradjon. Együttműködünk továbbá a világban található több mint 1 milliárd hun népesség képviselőivel. A Nemzeti Konzultáció Trianonról mozgalom keretében aláírásgyűjtés zajlik. Szeretném bemutatni Szabó Ferencet, aki eddig országos szinten a legtöbb aláírást gyűjtötte. Eddig több mint 3000 aláírást gyűjtött, és 100 aláírásgyűjtőt toborzott. Szeretném felhívni mindenki figyelmét, hogy nagyon nagy a tét. 2 millió aláírást szeretnénk összegyűjteni, ezért nem elég, ha csak aláírjuk az íveket, mi magunk is aláírásgyűjtővé kell váljunk. Aki szeretne aláíró ívet vinni a Szabó Ferinél és társainál, igényelheti az íveket. És most következik Bottyán Zoltán, magyar-francia szakos tanár, a Pásztói Kétnyelvű Gimnázium volt igazgatója, az MVS, a Magyarok Világszövetségének elnök helyettese, a Trianonhoz vezető út legnagyobb magyar szakértője. Kérem, mondja el beszédét. Köszönöm. Hallatszik? Hallatszik? Igen, köszönöm. Két kérdésre próbálok válaszolni. Az egyik az, hogy miért, a másik az, hogy hogyan történhetett, mert a folytatásról hallottuk a lényeget, itt hallottuk az énekekben, hallottuk Grábik Jánosnak az előadásában, hallottuk a konferenciák megerősítő szavában. Azért vagyunk, hogy valahol otthon legyünk a világban, és Trianon megdöntése nélkül nem lehetünk otthon. Első, miért történhetett? Miért történhetett azzal a magyarsággal, amelyik a Szent Korona államát létrehozta, amelyik olyan előrelátó volt, hogy az Árpád-ház kihalásától kezdődően elkezdte építeni azt az alkotmányt, ami egyedülállóvá tette valamennyi állam sorában a Szent Korona országát. Nos, Trianonban, illetve az első világháborúban és a korábbi hozzávezető úton, amiről kell mondanom néhány szót, ez történt. Valóban, részben úgy, ahogy Rábik János is mondta, Európa ősi szellemét érte megrendítő támadás Trianonban. De nem csak az 1000 éves Európáit, hanem Európa ősszelleme, a Kárpát-medencei magyarság, amelyik őshonos. Ennek az ősi szelleme, amelyik létrehozta az idők folyamán, a századok folyamán létrehozta a Szent Korona államát, ezt a szellemiséget érte megrendítő támadás Trianonban. Most
hogyha megnézzük, hogy ez hogyan történt. Hát először megint utalnék arra, amiről Drábik János beszélt, hogy tulajdonképpen az Árpádház kihalásától kezdve építették a pénzvilághatalomnak ezt a világát, amit én csak úgy nevezek, hogy a halál civilizációja. Hiszen arra nevel, hogy az egyén nem tartozik közösséghez, nem is kell felelősséget vállalni az élet folytatásáért, hanem élje le a maga 60 vagy 80 évét, és utána veszi a kalapot. Nem tartozok semmi felelősséggel senkinek, szolgaságban tartozom a pénzgazdának. És hogyha jól szolgálom, jól megy a sorom. Nos, ez az egyik világ, aminek az erkölcse jelen van a századforduló magyarságában, mint méreg. És ami nagyon nagy erővel, fokozatosan erősödik a kiegyezés folyamán, a kiegyezéskori magyarságban. Természetesen amellett a Szent Korona örökség mellett, ami tartja, úgy, ahogy Drábik János mondta, ami tartja, és ami bennünk is tartja ezt a magyarságot. A másik világ az ehhez tartozó erkölcsi prédikáció. Van egy harmadik is, mert egészen erről is volt szó, ennek a kommunista változata, ami a nagy októberi szocialista forradalommal is betör ide Magyarországra, és látni fogjuk, illetve tudjuk, hogy milyen eredményekkel. És mindezek mögött itt van még valami, amiről egyáltalán nem beszélünk Trianon kapcsán, és pedig az, hogy a 19. század folyamán, egész folyamán a Magyarországgyűlés tartozott volna azzal, amit ma követelünk Európa Trianonja ellen. Azt követeljük, hogy legyen bevándorlási törvény, ne jöhessen be csak úgyni az, aki akar, főleg tömegestől, mert hogyha egy egészen más szellemiségű tömeg települ ránk, menthetetlenül odavész az a szellemiség, amivel mi felépítettük ezt a hazát, az otthonunkat. És 1785-től 1910-ig a zsidóság létszáma kereken meg 10-szereződik. Ebben az időben Galíciából olyan tömegben érkeznek és csatlakoznak olyan szellemiséggel, ami vezéreszmély ennek a kornak, az üzleti szellemiséggel, a szabad gondolkozás szellemiségével. Itt gondolok például akár a szabadkőműves páholyokra, akár a radikális pártra, Jászi-féle radikális pártra. De el lehet mondani, hogy ezek azok az emberek, akik a tanácsköztársaságot, a vörös terrort ide szabadítják. És ha megnézzük, hogy mi történik a magyarsággal abban a pillanatban, amikor első Károly császár október 16-án bejelenti, hogy az osztrák császárságot föderációvá alakítja át. Felhívja a különböző népeket, hogy alakítsák meg a maguk nemzeti tanácsát. Egy hétre rá Bécsben meghirdetik a Német-Ausztriát. És ez egy nagyon fontos terv. Meghirdetik a Német-Ausztriát. De folytatja IV. Károly néven is, Habsburg Károly. Ugye egyrészt a II. Ekercaui nyilatkozattal már nem csak az osztrák felét a kormányzásából vonul vissza, hanem a Magyar Királyság kormányzói administratív teendőiből is visszavonul, és eleve elismeri, ugyanúgy, mint az osztrák félnek, elismeri azt az államformát, amit mond, hogy a nép választott.
Nos, közben ott van egy ember a magyar országgyűlésben, akit úgy hívnak, hogy Tisza István, és aki mindezek közepette tartotta egész kormányzása alatt, miniszterelnöksége alatt, bocsánat, egész miniszterelnöksége alatt tartotta ennek az országhajónak a vitorláját, a kormánykerekét, és mert ezt tette ezeknek az erőknek a közreműködésével, akkor, amikor bejelenti, hogy én nem akarok megtéveszteni senkit. Elismerem azt, amit előttem Károly Mihály képviselőtársam mondott, ezt a háborút elvesztettük. De ezt már bejelentette tulajdonképpen Károly császár ekkor. És ránk szabadította úgymond a legyőzötteknek, inkább azt mondom, hogy a béke veszteseinek az utolsó szalmaszálaként a wilsoni népek önrendelkezési elvét, amit ekkor már a rajtunk kívül, már úgy értve, hogy a szövetséges hatalmaknak, kiszolgáltatottakon kívül senki nem vett komolyan. Így történt ez Károly esetében is. Hát amikor azok, akik majd aláírják Padovában a fegyverszünetet november 3-án, és még ott vannak a csatatereken, és sokszor éheznek, azt hallják, hogy a császár ezt jelentette be, azt hallja, hogy már nem csak az ellenzéki Károlyi Mihály, hanem Tisza István is azt mondja, hogy a háborút elvesztettük. Hogy milyen hatással van ez erre a magyarságra, az a zavarodottság, ami ebből a ránk szabadult ideológiai sokféleségből, hatalmi politikai versengésekből, egyszerűen nem tudta ez a magyarság, hogy mit is kell tenni, hová is kell sorolni, kire lehet hallgatni, és az történik, hogy ugyanez a Tisza István felhívja a saját párttársait is, hogy egy esélyünk van ebben az ilyen katasztrófa helyzetben, mindenki álljon a Károlyi kormány mögé. Egy szívejlére, gondoljuk el, a felsőház, az alsóház egyaránt lemond, beállnak és segítik az egyházak vezetői. Mind odaállnak Károlyi mellé. Igen ám, de nem elég az egység, hogyha valaki, aki felettünk van, az nem Tisza István, hanem gróf Károlyi Mihály. Hogyha elkezdjük követni az ő szellemiségét, akkor abba a katasztrófába megyünk, amit mi Trianonnak nevezünk. Nos, ez a mi belső ügyünk. Ez vezet szükségszerűen tanácsköztársasághoz is. De szembe kell nézni azzal, hogy hogyan kezelték azok a hatalmak, amelyek a békecsinálók voltak. Hogyan viselkedtek? Ugye azt lehet mondani, hogy a fő eszközük valóban egy olyan aljas cselekedet volt, amit ezzel a címmel minősíthetnék, hogy fegyverszünet felrugó, fegyverszünetet elcsaló, hadüzenet nélküli háború Magyarország ellen. Ugyanis a padovai fegyverszünet után mindjárt elindul tulajdonképpen az a lánc sorozat, amit az antanteszmélység, a szabadkönyvesek itt a mi körünkben élőkön Masarykkal ránk szabadítottak, és mindegyik nép antant vezérlettel, a csehek ugye olasz vezérlettel, a román francia vezérlettel hadüzenet nélküli háborúba kezdenek ezzel a teljesen zavarodott állapotban lévő Magyarország ellen.
Nos, ennek ugye az eredménye, hogy egy héttel Padova után Belgrádban ez a kormány aláír egy olyan katonai konvenciót, ami a demarkációs vonalat az országhatáról, a Nagyszamos Maros vonala és mondjuk egészen Varasdig húzott vonala fölé helyezi, és ami azt jelenti, hogy a Kárpát-karé, amelyik védte keletről ezt az országot, nem csak védtelenné vált, mint ahogy eddig is az volt, hanem annyival, hogy itt a Kifli Romániában azért ott volt a Mackensen-féle hadsereg, ami érintetlen és verhetetlen volt egészen mostanáig. De innen a francia keleti hadsereg főparancsnokának, François Desperének az engedélyével a románok is bejöhettek, Bertolo parancsnoksága alatt felsorakozhattak a demarkációs vonalra, és ettől kezdve feltartóztathatatlanok lettek. Ugyanez megtörtént a szerbekkel, és azt mondhatjuk, ha elgondolkozunk rajta, hogy azok, akik ezt a békét csinálták, mi rólunk mindig úgy beszéltek, mint bűnös nemzetről. Már a Habsburgok is. Itt van én nálam három térkép. Ebből kettőt nem azért mutatok fel, hogy lássuk is, hanem csak, hogy emlékezzünk rá. Az egyik 1785-ből második József felosztja Magyarországot. Megszűnik a magyar államiság. A másik 1850, a szabadságharc leverése után. Ferenc József megszünteti a magyar államot egészen a kiegyezésig. Tehát nem példátlan a magyar állam feldarabolása. Igen, van ennek hagyománya, és ha eddig a Habsburgok azt mondták, hogy mi rebellisek vagyunk, és akár odáig is elmentek mondjuk második Ferdinánd, hogy írtsátok ki a magyarul beszélőket a gyerekekig, akkor megértjük azt, hogy ez a Habsburgház is hogy töltődött fel ezzel a szellemiséggel, mondjuk Ferenc Ferdinánd és köre hogy gyűjtötte maga köré azokat a különböző nemzetiségeket, amelyeket eddig is azért tápláltak, hogy a Szent Korona országában a hatalomátvétel megtörténhetett. Most ez a szellemiség eredményezi azt, hogy mikorra 1919. januárjában megkezdődik a békekonferencia. Lényegében a mi Magyarországunk sorsa megpecsételődött. Ekkor már mind belül megtörtént az, hogy Károly sem tudta megtartani a maga hatalmát, mind pedig az megtörtént, hogy senki más nem látott más kiutat, mint a börtönből kiszólítani Kun Béláékat. Nos, ez a két dolog tragikusan egybeesik. Az a pillanat, amikor Vix átadja a jegyzéket Károlynak március 20-án, és amikor Kun Béla átveszi a hatalmat, ekkor szervezik Párizsban a Magyarország elleni úgymond koncentrált támadást, és aminek egyetlen hadsereg lesz a főszereplője, mert se a szerbek, se a román, se a csehek nem tudnak ilyen hadsereget kiállítani, a románok, akiket felfegyvereznek az antant hatalmat. Nos, ide tartozik Ausztria sorsa is. Nagyon fontos látni, hogy Ausztria a császár bejelentése után egy kiutat lát, úgy gondolja, hogy van egy kiút, és ez az Anschluss. Meg is hirdeti, ahogy mondtam, a Német-Ausztria meghirdeti az Anschlusst, hiszen valahogy meg kell élni.
és ennek nem tudnak nyilván érvényt szerezni, mert hát Ausztria-Magyarország valamikori hatalmaként nem vették ezt olyan komolyan. Azonban az idők folyamán és a békekonferencia idejére különösen az angol politika elkezdi felkarolni azt a gondolatot, hogy az egyébként úgymond életképtelenné tett Ausztriát valahogy vissza kell adni az életkedvét. És egy Kulics nevű az angol diplomácia képviselője januártól kezdődően a békekonferenciát folyamatosan támogatja, vagy tájékoztatja arról, hogy ezt az utat kellene képviselni. Nos, így vetődik fel a másik elem, amiről beszéltünk, a szláv elem, hiszen itt a konferencián képviselethez jut a szláv koridor ötlete. Ezt, amit a csehek már nagyon régóta képviselnek. Kramár 1914-ben ezzel házal az orosz cárnál. Most változik a szintér, nem Szentpéterváron jelennek meg, hanem a koridorral a nyugati hatalmak előtt a békekonferencián. Hogy hogyan vélekednek erről, egy pár sort szeretnék felolvasni abból az emlékiratból, aminek a jegyzőkönyve ránk maradt. Ez David Hunter Millernek a feljegyzése. Azt mondja, hogy amikor felvetik, hogy a határkérdést most minden előzmény nélkül tárgyaljuk, akkor Lansing azt mondja, a nyugati határ kérdését, vagy Sonino. Nem látom szükségét annak, hogy ezt a határkérdést most minden előzmény nélkül tárgyaljuk. Tichon, a francia külügyminiszter. Magam is úgy tudom, hogy semmiféle albizottságot nem bíztunk meg azzal, hogy ezzel a kérdéssel foglalkozzék. Lansing végén azt mondja, hasonlóképpen megy ez a beszélgetés, amiben ettől kezdve Balfour viszi a főszerepet, és akkor egyszer csak Lansing teljesen szembefordulva azzal, amit eddig mondott, a következőt mondja, csupán a megoldás előkészítésétől oly hajtanám, hogy az esetben, ha a határkérdés esetleg mégis felvetődnék, a tanácsot ne érje teljesen készületlenül. Lansing, illetve Sonino erre a következőt mondja, és tessenek megfigyelni, mert ez majd megismétlődik még a II. Világháborúban is. Amennyiben meg lehetne valósítani, anélkül, hogy az ügy előkészítéséről az érdekelt felek ne tudjanak, ez esetben nincs észrevételem az ellen, hogy ezt a kérdést napirendre tűzzük. Ön érdekes, hogy a felvidéki hadjáratnak köszönhetően az Antant végül is rászánja magát arra, hogy Magyarország határait is a Magyar Tanácsköztársaság tudomására hozzák. Születik egy olyan döntés, hogy mind Ausztriát, mind Magyarországot, mind Kunbélát meghívják a konferenciára. Ebből aztán csak az lesz, hogy csak az osztrákokat, csak Renner kancellárt hívják meg, az angolok visszatartják a magyar meghívást. Itt várakozik Renner és csapata több mint két héten át, május 12-től június 2-ig, és június 2-án egy hevenyészet szerződés szöveget kap, amiben szó sincsen a nyugat-magyarországi határokról. Azonban, ahogy telik az idő, lehetőséget kapnak arra, hogy megtegyék az észrevételeiket. Tehát olyan valamit, amit a magyarság nem kapott meg a békekonferenciától. Ezzel kapcsolatban is szeretnék felolvasni részletet. Amikor ez felkerül a legfelső tanács ülésére, bizottság ülésére, akkor az olasz
küldött a következőket mondja. Elvi okokból az olasz delegáció úgy vélekedik, hogy Magyarországtól, amelyet már minden oldalon megcsonkítottak, nem lenne szabad új területeket elvenni. Magyarországra óriási áldozatokat kényszerítettek rá. Az Ausztriára kényszerített békeszerződés megállapítja, hogy az Ausztria és Magyarország közötti határ marad az 1867-es. Nem hiszem, hogy a határozatot módosítani kellene, és új áldozattal kellene sújtani Magyarországot. És megint, ahogy az előbbi olasz megszólalást, hogy figyeljük meg, hogy ez is mivel zárul, a vita további részében a gróf jelezte, hogy amennyiben a legfelső tanács másként határoz, a maga részéről elejti a javaslatát. Tehát ez a legerőteljesebb megszólalás a mi igazunk mellett. Ennek nyomán majd július 20-án belemennek abba az osztrákok, hogy népszavazással döntsenek Nyugat-Magyarország sorsáról. Augusztus 1-én pedig a tanácsköztársaság bukásával egy egészen új helyzet adódik, és ennek következtében szeptember 10-ére a Saint-Germain-i béke megjeleníti Nyugat-Magyarországnak azt a határát, ami ellen majd a soproni felkelők is, illetve a magyar kormány is megpróbál mindent megtenni. Mikor megjelenik ez a határozat, és ezt is szeretnék itt felolvasni néhány sor, már csak azért is, mert a fő eszköze ennek a bizottságnak az volt, hogy a népek önrendelkezését, azaz a népszavazást nagygyűlésekkel helyettesíti, mert ezeket a nagygyűléseket manipulatívan lehet szervezni, és lehet rá hivatkozni. Többek között arra, hogy mit akar a lakosság, és hogyha nem magyar nemzetiségű a lakosság, akkor nyilván el akar szakadni a magyarságtól. Nos, a Saint-Germain-i béke megjelenése után a nyugat-magyarországi horvátok memorandumban tiltakoznak ez ellen. Ebből olvasnék fel. A nyugat-magyarországi horvát nép a következő, az elcsatolás ellen tiltakozó memorandumot nyújtja át a nagyhatalmaknak. Legnagyobb megütközéssel értesültünk az osztrák békeszerződés szövegéből a békekonferenciának azon tervéről, hogy Nyugat-Magyarország ama részét, melyen horvát néptörzsünk századok óta él, Ausztriához akarja csatolni. Ezen szándék megvalósítása horvát népünk nemzeti, gazdasági és kulturális romlását jelenteni. Ezúton terjesztük tehát elő azon bensőséges kérésünket, hogy mielőtt sorsunk felett határoznának, minket is hallgassanak meg. Aki Nyugat-Magyarország néprajzi térképére pillant, láthatja, hogy mi horvátok, Nyugat-Magyarországnak magyarok és németek lakta részén, az északi és déli szlávok szomszédságában élünk. Dacára ennek a fajrokonainkkal fennálló szinte szerves kapcsolatunknak és közvetlen szomszédságunknak századokon át híven és testvériesen megmaradtunk a magyarok oldalán, és soha semmiféle elszakadásra irányuló törekvésünket nem nyilvánítottuk ki. Azt hiszem, hogy ennél lehetne még a későbbiekben más nációktól is hasonló megnyilatkozásokat olvasni, különösen 1920-tól arra felé, de azért is örülök, hogy itt van Kovács László, horvát lövőnek a nyugalmazott polgármestere, mert meg tudja erősíteni a horvát memorandumnak ezt a hangvételét, ő is ezt képviseli itt köztünk. Nos, a magyar ügyet ezután a külügyminiszterek tanácsa elé vinnék, Aponyinak azonban sikerül elérnie azt, hogy a legfelső tanács tárgyalja. 1920. márciusában Londonban kerül sor erre a döntő tanácskozásra, amikor az a Lloyd George, akit szíven ütött Aponyi beszéde.
ragaszkodik ahhoz, hogy tárgyalják újra a magyar ügyet, hiszen eddig átverték őket. Ez történik március 3-án, és 7-ére el tudja érni az angol delegációnak, ez a szabadkőműves része, el tudja érni, hogy Lloyd George változtassa meg az álláspontját. Nos, itt történik az a fordulat, amikor a legnagyobb remény pillanatában a legnagyobb veszteség irányába fordul ezután is a magyarság sorsa. Nem akarom tovább hosszan részletezni ezt a folyamatot, azért idéztem ezt fel, hogy lássuk, hogy mi az a nemzetközi helyzet, amiben végül is, amikor a magyar kormány elhatározza, hogy eleget tesz annak, hogy kiüríti Nyugat-Magyarországot. Akkor ezen az utolsó bástyán, ezen az utolsó kis darabján a Szent Korona országának ide jön mindenki, aki szívvel, lélekkel még az utolsó harcot is meg akarja vívni. Ezek a felkelők, ezek a szabad csapatok, akiket neveztek banditáknak is ebben az időben, különösen a nyugatiak, de utána a kommunisták is, ezeknek a önfeláldozó fellépése és harca nélkül, amit itt folytattak, még a magyar kormány ellenében is, bár meg kell mondani, hogy maga a szabad csapatok szervezésének az ötlete a Teleki kormánytól származik, 1920 tavaszától. De majd látni fogjuk, hogy Bánffy külügyminiszter úr azzal zárja ezt az egész ciklust, ennek az egész ciklusnak az értekezését, vagy értékelését, hogy a felkelés leszedte mindazokat a gyümölcsöket, amiket le lehetett szedni, nincs több gyümölcs a fán, nincs tovább szükségünk a felkelőkre. Ehhez jön még ugye a két királypucs, ami fűszerezte ezt, és ami miatt az antant hatalmak Korti mellé állnak, és végül is lehetővé teszik a velencei konferenciát, és a velencei konferencia pedig a népszavazást. A népszavazás ellen következik az utolsó nagy szemrehányás sorozata az osztrák kormánynak, ezt azonban az a tábornoki bizottság, amely felelős volt a megszervezésével, határozottan megcáfolta. Azt tudom mondani befejezésül, hogy itt, amikor most tulajdonképpen mi Nyugat-Székelyföldért tüntetünk, és ha a történészekkel együtt feltesszük azt a kérdést, hogy kiknek köszönhető, hogy Sopron és környéke ezen az áron végül mégis itt maradt, annak köszönhetjük-e, hogy az Antant nem akarta a szláv tengert rászabadítani Európára, annak köszönhetjük, hogy a magyar kormány ezeket a diplomáciai erőfeszítéseket tette, annak köszönhetjük, hogy a magyar kormánynak végül sikerült határidőre megszervezni azt az állapotot, amivel a népszavazás lebonyolítható volt, vagy azoknak a felkelőknek, akik életüket adták és kockáztatták mindezért. Úgy gondolom, hogy nem kétséges, hogy egyik diplomáciai tényező sem tudta volna elérni azt, amit a második ágfalvi csatával a felkelők elértek, azt tudnilik, hogy egy folyamatban lévő megszállást egyszerre megfordítottak, vissza újra birtokba vették az egész Nyugat-Magyarországot, és ugye Prónait a lajtabánsággal csak Horthy kormányzó tudta kivonulásra, meg a lajtabánság feladására késztetni. Én úgy gondolom, hogy ma is azt kell mondjuk, nem vagyunk reménytelenebb helyzetben, mint akkor voltunk. Ma is nagyon kevesen vagyunk azok, akik úgy érezzük, hogy ezt a harcot, a nemzeti konzultáció Trianonról harcát meg kell vigyük és győzelemre kell vigyük. Mert ha a 100. évig nem tudjuk elérni, és ez a lényeg,
hogy a magyar nemzetben felébredjen az a nemzettudat, amit a második világháború után egy magyar ellenes magyar állam kiírtott belőlünk, és aminek az előzményeiről beszéltem eddig, akkor utána jön az, amiről Drábik János beszélt, hogy ez a tenger ránk szabadul, és utána azt se fogják tudni, hogy erre voltunk. Én úgy gondolom, hogy mindenkire szükségünk van, aki elvesz egy ilyen ívet, és a maga környezetében 10 emberrel aláíratja, és kéri, hogy ott is legyen olyan, aki ezt az aláíróidat továbbviszi. Úgy gondolom, hogy ezt a harcot kell mindenkinek továbbadni a maga környezetében, és győzelemre segíteni. Köszönöm szépen! Ihletted fog következni, az a címe, hogy adjátok vissza a hegyeimet! Egy cél és egy akarat vezérli életem. Ragyogjon újra a nap a Kárpátok felett. A gyászoló dombok boruljanak virágba, ringasson lágy keblén a szél suhogása. Csak egyszer éreznéd, milyen vándornak lenni, idegennek, de tiszta szívből küzdeni. Adjátok vissza a hegyeimet, adjátok vissza a hegyeimet. Nem állhatnak másnak a magyar hegyek. A hegyeimet. Urak, igazítjátok a világ dolgait, ne ti kell viselnünk rabszolgaláncaim. Nézni, ahogy a szomszéd aratja le földünk termését, majd növeszti rajta a gazd, a magyarnak marad az éjség. Csak egyszer éreznéd, milyen vándornak lenni, koldusnak, idegennek, de tiszta szívből küzdeni. Adjátok vissza a hegyeimet, adjátok vissza a hegyeimet. Nem állhatnak másnak a székely hegyek. Adjátok vissza a hegyeimet. Ez a mai nemzedék, ez kapott 50 évnyi agymosást. Néppé gyúrták a nemzetet, s az üzenetem az, hogy ébredjetek fel, magyarok, s váljatok újra nemzetté. Ahol nem az a fontos, hogy ki mennyi pénzt hoz ebbe az országba, hanem az, hogy ki mennyi jót, szépet és hasznosat tud cselekedni a magyar közösség érdekében.
Tisztelettel köszönöm szépen. És nem nőttem fel a helyzet magaslatához. Vendégeink között köszöntöm Fuchs Sándort, a Magyarok Világszövetsége Petőfi Sándor bizottságának elnökét, az elnökség tagját, a Magyarok Világszövetsége felvidéki országos tanácsának elnökét. Köszöntöm Horváth Istvánt, a Magyarok Világszövetsége kanadai elnökségének tagját. És köszöntöm Honpold Zoltánt, a Magyarok Világszövetségének elnökségének tagját, az Orbán Balázs erdélyi kör elnökét. És most végezetül, de nem utolsó sorban, következik Patrubányi Miklós, a Magyarok Világszövetségének elnöke, aki 2000 óta tölti be ezt a tisztséget, és egyben az Országos Trianon Társaság tiszteletbeli elnöke is. József volt miniszterelnökkel szólva, a magyar miniszterelnök 10 millió magyarnak az elnöke, de a Magyarok Világszövetségének elnöke 15 millió magyarnak az elnöke. Hát, ilyen egy kitartó székely nemzeti harcos. Hallgassuk meg az ő beszédét. Sorstársaim, magyar testvérek! Azért vagyunk ma Sopronban, hogy megemlékezzünk arról, hogy 97 évvel ezelőtt az akkor több mint 60%-ban németek lakta Sopron egy népszavazással visszaküzdötte magát az ugyancsak német ajkú Ausztriától való elcsatoltságából vissza Magyarországhoz, a Szent Korona országához. És azért vagyunk ma itt, a legnagyobb magyar nevét viselő téren, a Széchenyi palota előtt, hogy emlékeztessünk arra, hogy a legnagyobb magyar is az osztrák kamarilla áldozatává vált. És azért jöttünk pontosan most, ezen a napon ide, hogy emlékeztessünk arra a 99 évvel ezelőtti gyalázatra, amikor a Párizs melletti Saint-Germain-i békével elcsatolták Nyugat-Magyarország jelentős részét, és oda ajándékozták Ausztriának, annak az Ausztriának, amellyel akkor még csak hadi állapotban sem voltunk. De azért is választottuk ezt a napot, mert holnap lesz 414. esztendeje annak, hogy kirobbant a győztes Bocska István vezette szabadságharc, amellyel leráztuk az akkor is ránk terpeszkedni próbáló bécsi igát. És végül azért választottuk ezt a napot, mert esztendeje telik annak, hogy elindítottuk a Trianon Társasággal közösen a nemzeti konzultáció Trianonról, amelyről mind Rábik János, mind Bottyán Zoltán szólt már az előbbiekben, és amellyel vissza akarjuk szerezni régi önmagunkat,
nemzetünk régi önmagát és országát. És nem utolsó sorban azért vagyunk itt, hogy ennek a Nyugat-Magyarországot ért gyalázatnak elmúlását ne nézzük tétlenül, és felemeljük szavunkat Nyugat-Magyarország elcsatolása ellen. Sorstársaim, kedves magyarok! Amikor 1999. szeptember 10-én Saint-Germainben a győztes hatalmak úgy döntöttek, hogy elcsatolják Nyugat-Magyarországot és megajándékozzák vele Ausztriát, akkor egy 300 éves európai hagyományt tiportak lábbal, hiszen 1648 óta, a Westfáliai béke óta, amely véget vetett a 30 éves háborúnak, azóta az európai államközi életnek parancs erejű szabálya volt, hogy egy béketárgyalásra meg kell hívni a legyőzött felet is. De legyőzött fél volt-e 1919-ben Magyarország? Sehol nem volt idegen katona a történelmi Magyarország területén, amikor november 3-án 18-ban a pádovai békét meghirdették, pádovai fegyverszünetet meghirdették, és aláírták. És győztes hatalom volt-e Ausztria, hogy a területet csatolhasson el Magyarországtól? Ausztria, amelyik nemhogy győztes hatalom nem volt, nemhogy hadban állott volna Magyarországgal, hanem éppenséggel állam közösségben volt Magyarországgal. Hogyan lehetett mégis, hogyan történhetett mégis ez a gyalázat, kedves testvéreim? Nem volt az első világháborút lezáró béke folyamatnak ennél alantasabb része, mint hogy az az állam, amelyik minket belesodort ebbe a háborúba, még az is területeket csatoljon el Magyarországtól. Hiszen emlékezzünk csak, Tisza István, magyar miniszterelnök, amikor Bécsben a koronatanács arról tanácskozott, hogy háborút kell indítani a trónörökös meggyilkolása miatt Szerbia ellen, Tisza István vétót emelt e határozati javaslat ellen, és meghiúsította azt. Ezek után hatalmas nyomást gyakoroltak rá, és a két hét múlva megismételt koronatanácson is csak azzal a feltétellel adta áldását a háború indítására, amit mindenki követelt rajta kívül a koronatanácsban, hogy a hadüzenettel egyidejűleg levél is születik a szerb kormány felé, amelyikben kijelentik, hogy egy győztes háború esetén sem lesz a monarchiának területi követelése Szerbiával szemben. Ez volt a magyar álláspont. Joggal mondhatjuk tehát ma, és mondhattuk eddig is, és ezután is, hogy Ausztria sodort minket az első világháborúba, amelyiknek eredményeként máig tartóan felszabdalták hazánkat és nemzetünket. Van tehát, amit követelünk, és hogy nem elég, hogy ezt tette velünk a szomszédos ország, hanem még területeket is követelt Magyarországnak, Magyarországtól. Hát ez a pofátlanságnak a netovábbja. Ez ellen, amíg magyar él a földön, tiltakoznia kell, hiszen ez a becstelenségnek a netovábbja. Ausztria sohasem szabadott volna, még hogyha a nagyhatalmak rájuk tukmálták volna is. Még hogyha az is lett volna a mögöttes szándék, hogy megakadályozzunk egy észak-déli teljes szláv gyűrűt Magyarország körül, akkor is Ausztria azt kellett volna mondja, hogy nem kérjük, köszönjük szépen. Ez az állam velünk háborús szövetséges volt. Ez az állam feláldozta 500 000 fiatalját nem Magyarország védelmére,
hanem a galíciai front védelmére és az olasz front védelmére, amit az osztrák monarchia érdekeit védte és határait védte, nem a történelmi Magyarország határait. Eközben magyarból nem jutott Erdély védelmére sem Felvidék, sem Délvidék védelmére katona, hiszen ott véreztette el 5-600 ezer fiatalját a nemzetünk az osztrák birodalmi határok védelmi. Kedves testvéreim, bizony emlékeznünk és emlékeztetnünk kell, hogy az az Ausztria csatolt el tőlünk területeket, amelyek voltak éppen állami létét is nekünk magyaroknak köszönheti, hiszen gondoljunk csak vissza a történelembe, hogy 1278-ban a Morva-mezei csatában ütközik az akkor hatalmas cseh király Otokár 30 ezres seregével felvonulva Habsburg Rudolf ellen, akinek volt 2000 katonája. Annyi esélye nem volt Habsburg Rudolfnak, a későbbi osztrák állam megalapítójának, mint egérnek a tarló tűzben. De segítségére sietett a magyar király, IV. László, avagy Kun László, a maga 20 ezres hadseregével, és legyőzték a hatalmas Otokárt, aki maga is elesett ebben a csatában. Németül mondom a németül értőknek, hogy félre ne értsenek, Dürnkrut, Morva mezejét Dürnkrutnak hívják őt, ebben a csatában, ebben a győztes csatában, amelyet Kun László 20 ezres serege szerzett a cseh Otokár fölött, ezzel jött létre az osztrák állam. És ez az Ausztria, követelt tőlünk területeket, amely még alkotmánnyal sem rendelkezett. 1867-ben a kiegyezéssel születik meg Ausztriának az első alkotmánya. És ez az Ausztria csatol el Magyarországtól területeket, attól az országtól, melyiknek már 1222-ben alkotmánya volt az aranybullában, és amelyik ezzel Európa első, egyik első jogállamává vált. Nem akármilyen jogállam volt ám a Magyar Királyság. A törvény ereje olyan volt, hogy azelőtt a királynak is meg kellett hajolnia. Mint ahogy megtapasztalhatta ezt Zsigmond király, a későbbi német-római császár, aki megszegte Magyarország törvényeit, és ezért egy évig börtönben ült királyként Magyarországon. Nos, hát ez az Ausztria, amelyik Habsburg királyok, császárok önkény uralmával és rendeleti kormányzásával töltötte életét, végül a kiegyezéssel arra kényszerül, hogy ő maga is alkotmányt szerezzen, és alkotmányt fogadjon el magának. Ez az Ausztria csatol el területeket Magyarországtól. Nem fegyverrel szerzett területekről van szó, hanem ajándékként, kimesterkélt, mindenféle diplomáciai háttérhúzással, összesugással, egy ezer sebből vérző országgal szemben, amelyik éppen román katonai megszállás alatt volt akkor. Attól elcsenték és ellopták Nyugat-Magyarország területét. Nem dicsőség, kedves testvéreim. Mit is kell tennünk ebben a helyzetben, amikor szeptember 10-én ütött a 99. óra? Hiszen van a nemzetközi jognak egy olyan szabálya, amit úgy hívnak, hogy területelbirtoklás. És az államközi jogban úgy vagyunk ezzel, hogyha egy állam egy területet 100 évig háborítatlanul birtokol, akkor azt jogszerűen elbirtokolja. Mint ahogy a polgári életben is létezik az elbirtoklás fogalma, csak nem ilyen hosszúra időre szabottan. A polgári életben is, hogyha egy házat 15-20 évig birtokolsz, anélkül, hogy bárki igényt jelentene be erre a házra, elbirtokolhatod, és a tiéd lesz a tulajdonjoga. Az államközi jogban ez történik a területekkel. Ha tehát Magyarország kormánya
egy éven belül, azaz 2019. szeptember 10-e előtt nem jelenti be, hogy igényt tart a történelmi magyar területekre, akkor azokat ez az Ausztria, amelyik ilyen körülmények között jutott Nyugat-Magyarország birtokába, jogszerűen elbirtokolja azokat a területeket. Mit tehetünk tehát most, kedves testvéreim? Mi más tehetünk? Gondoljunk csak azokra a településekre, amelyeknek a nevét itt látjuk fehér alapon, feketével, emeljétek magasra és forgassátok meg. Horváth Lövő, Kisnarda és Nagynarda, Alsó Csatár, Felső Csatár, Magyar Keresztes és Német Keresztes, Olmod, Pornóapáti és Szentpéterfa. Ezek a települések a Pinka völgyében vannak, ma Vas megyéhez tartoznak. Ezek 1923-ban visszaküzdötték magukat a hazához. Hát tűrhetjük és nézhetjük tétlenül, hogy a többi terület, kezdve Kismartontól Nagymartonon át, a fekete alapon látható Alsó Puja, Felső Puja, Alsó Őr és Felső Őr, és a többi, egészen Kis-Kolozsvárig. Kedves testvéreim, én Kolozsváron élek. Kis-Kolozsvár, hányan tudjátok, hogy itt van az elcsatolt ausztriai részen? Emelje fel a kezét az, aki mostanig tudta, hogy Kis-Kolozsvár ott van az elcsatolt ausztriai Nyugat-Magyarország részén. Emelje fel a kezét, hogy lássam. Látjátok, kedves testvéreim, mik vagyunk. Nos tehát, nem tehetünk mást, mint hogy innen erről a helyről felszólítsuk Magyarország kormányát, hogy tegye kötelességét, és még az egy év letelte előtt, tehát még 2019. szeptember 10-e előtt nyújtsa be az igényét, és jelentse be az igényét Nyugat-Magyarország elcsatolt területeire. Egyet értetek ezzel? Igen. Egyet értetek ezzel? Igen. Harmadszor is egyet értetek ezzel? Igen. Úgy legyen. Tehát, kedves testvéreim, ezt üzenjük Magyarország kormányának erről a szent helyről, a hűségzászlótól, onnan, ahol eleink már megküzdöttek ezzel a területért, vérüket ontották azért, hogy az elcsatolt Sopron is visszatérhessen Magyarországért. Mert Sopron is el volt csatolva, kedves testvéreim. És hogyha nem lett volna a prónaiék féle felkelés, amelyikről Bottyán Zoltán elnök helyettes úr beszélt, akkor Sopron ma Ausztria lenne. És nehogy azt higgyétek, hogy Ausztria lemondott Sopronról és környékéről. Már 1921-ben alkotmányába emelte, hogy az frissen szerzett terület, amit Burgenlandnak kereszteltek el, hogy annak a fővárosa Sopron. Osztrák alkotmányban szerepelt már 1921-ben Sopron, mint a frissen szerzett Burgenland fővárosa. De mi az, hogy Burgenland, kedves testvéreim? Hát ez a szó sem létezett 1921 előtt. Nem létezett ilyen német szó, az osztrák nyelvhasználatban egy területet megjelölni, hogy Burgenland. Amikor ezt a nyugat-magyarországi sávot elcsatolták, akkor 4 magyar vármegyéből csatoltak el részeket, és abból jött létre ez az elcsatolt sáv, ezért az osztrák testvérek Fürburgenlandnak nevezték el. Mert hát, hogy 4 megyéből állt össze, 4 megyéből leszabdalt részekből állt össze ez a terület. Aztán rájöttek, hogy ez a Fürburgenland, ez árulkodó, mert valaki megkérdezi, hogy mi az a Fír, mi az a 4, és akkor el kell mondani, hogy ezeket, hát azért, mert 4 magyar vármegyének részeit képezték, és akkor elhagyták nagy bölcsességgel a Fírt, és maradt a Burgenland. Így szereztek ők területet Magyarországon. És mi következett ezután, kedves testvéreim? Miközben 1919-ben a többi államot, amelyik Magyarországtól hatalmas területeket kapott majd a trianoni békével, arra kötelezték, hogy a
felségük alá kerülő magyar alattvalókkal azért így úgy kíméletesen bánjanak, elemi emberi jogaikat szavatolják, ne tekintsék őket állatoknak, ne legyenek szabad préda az elcsatolt és alávalóvá, alattvalóvá tett magyarok. A közben Ausztria ez alól is mentesült, hiszen ő pontosan ebben az időben szerezte meg Nyugat-Magyarországot. És ami aztán következett, az még rémálomba illő, azon a szerbek és a románok se tettek túl, azon a nemzetpusztításon, amit az átkerült magyarokkal elvégeztek. Úgyhogy ott ma Ausztriában nincsenek magyarok. Ott ma legfőnebb magyarul beszélő osztrákok vannak, de ez minket nem hátráltathat. És minket ez nem akadályozhat az igazság kimondásában. Mert azt a területet jogtalanul szerezte Ausztria, és jogtalanul birtokolja. Hiába mondja, hogy eltelt annyi év. Hiába mondja már, hogy már itt nincsenek is magyarok. Lehet, hogy elüldözték őket. Lehet, hogy beolvasztották őket. De akkor is jogtalanság, ami történt, és ősi tudásunk szerint való, hogy jogtalanság jogot nem alapít. Igaz, Göbel úr? Úgy legyen. Tehát jogtalanság jogot nem alapít, és hogyha 99 éve birtokolják is, s ha elüldöztek vagy beolvasztottak minden magyart is, akkor sincs joguk, és jussuk hozzá. Egyetértünk? Igen. Úgy legyen. Kedves magyar testvérek, természetesen lehet, hogy azért vagyunk csak csupán pár százan, és nem vagyunk pár ezren, mert sokan félnek. Féltik az állásukat, hát ott dolgoznak Ausztriába, ott keresik a kenyerüket. Mások attól félnek, hogy ismét Ausztria lesz Sopron. Kell ettől félni? Nem, rosszul tudjátok. Kell. Mert a második világháború után is Ausztria azon mesterkedett, 1945 és 47 között az egész osztrák diplomácia azon mesterkedett, hogy szerezzék meg a második világháború után Sopront és környékét. El is szólta magát Karl Renner, osztrák államfő, 1946-ban adott egy interjút a szovjet TASZ nevű hírügynökségnek. Nem gondolta, hogy az olyan úgy visszagyűrűzik, hogy még 2018-ban is szóvá teszi a Magyarok Világszövetsége itt Sopronban. Azt mondta szendén a TASZ-nak Karl Renner, hogy hát mi itt a világháború végén, mi megelégednénk a Saint-Germain-i békével, amelyik Sopront Ausztriának adta. Ugye? De azt mondták ám, hogy nem, ez csak halk diplomáciai lépésekkel legyenek nyomást gyakorolni a kormányokra, semmit hivatalos álláspontként ki nem mondani. Népi mozgalmat kell létrehozni, népi mozgalmat Ausztriában Sopron visszaszerzésére. És nem sok híja volt, kedves testvéreim. És hogyha ezt az étvágyát a szomszédos államnak nézzük, hogy nem elég, hogy ajándékba kapta az első világháború eredményeként, amit ő robbantott ki Nyugat-Magyarországot, még a második világháborús világégést is arra használta volna ki, hogy azért ezt a kis részt, ami népszavazással visszatért, ezt elcsatolja magának ismét, vagy végérvényesen. És ki tudja, hogy a következő világhelyzetben mire szánná el magát, kedves testvér? Nem. Nem, nekünk ki kell mondanunk, hogy nem, de természetesen nyomatékkal oda kell tennünk, hogy nem háborúval akarjuk ezt megszerezni. Nyomatékkal mondom, nem háborúval akarjuk megszerezni. Nem akarjuk a magyarok és az osztrákok viszonyát megrontani. Nem, én személy szerint egy germanofil ember vagyok, hiszen egész életemben úgy éltem, hogy olyan városban éltem, Erdélyben cseperedtem fel, ahol nem volt magyar iskola, tehát német iskolába jártam világéletemben. Tehát elég német ajkú és német barátom van.
De ami disznóság, az akkor is disznóság marad, és ami igazságtalan, az akkor is igazságtalanság marad. Márpedig Ausztria és Magyarország egyaránt részese a Helsinki folyamatnak. A Helsinki záróokmány, amit 1975-ben Európa minden állama, valamint a Szovjetunió, Amerikai Egyesült Államok és Kanada is aláírt, ez kimondja, hogy lehet határokat békésen módosítani. Lehet határokat békésen módosítani. Nem csak Csehszlovákiában, nem csak a csehek és a szlovákok változtathatták meg a határukat. Nem csak a németek változtathatták meg a határukat és egyesülhettek. Nem csak Horvátország, Szlovénia, Bosznia-Hercegovina, Korcovó, Macedónia és Crna-Gora jöhetett létre, hanem éppenséggel a magyar határt is lehet módosítani. Éppen azért az önök felhívásával együtt felhívással fordulunk a magyar kormányhoz, hogy kezdjen haladéktalanul tárgyalásokat Ausztriával, Nyugat-Magyarország sorsáról. Úgy legyen? De. Isten minket úgy segéljen. Köszönöm szépen. Nehéz most nekem megszólalni, de végezetül ismét egy Vas Albert idézettel szeretnék elköszönni. Emeljétek magasra a fáklyát, ne hagyjátok kialudni a tüzet, mert sötétbe marad a nemzet. Ezzel a gondolattal szeretném megköszönni a szónokoknak az értékes előadásokat. Köszönöm az 1956-os Vitézi Lovagrend Világszövetségének, koronaőröknek, hogy elhozták ő felsége a Szent Korona másolatát. Fábián Zoltánnak, a Hungarika énekesének a zenét, a szervezőknek a sok munkát, ami nélkül nem jöhetett volna létre ez a mai nagy gyűlésünk. Köszönöm a részvételt azoknak is, akik több száz kilométert utaztak azért, hogy velünk lehessenek. Köszönöm a támogatást mindenkinek, a közös ügyért, a nemzetért, a hazánkért, Nyugat-Magyarországért. Áldjon meg a Jóisten minden magyar embert. Köszönöm, hogy meghallgattak. Ameddig a műsorzárók mikrofonhoz lépnek, addig bocsássatok meg nekem, elég régi szónok vagyok, de ez a hirtelen jött Veszprém Trianon engem is magával ragadott, és az utolsó gondolatomat nem mondtam el, úgyhogy elmondom most azért. A tisztesség és a méltányosság olyan magyar értékek, amelyektől történelmi időkben végképp nem lehet eltekintenünk. Magyarországnak nem jutott elegendő ideje és érkezése a 20. századi tragédiái és a kommunizmus évtizedei miatt arra, hogy kellőképpen méltányolja a pinkavölgyi falvak önálló harcát és visszatérését a hazához, hogy önerőből visszaverekedték német falvak létükre, horvát falvak létükre magukat Magyarországhoz. Ezért erről a helyről a Magyarok Világszövetsége és az önök nevében, ha egyet értenek vele, kezdeményezzük, hogy ne csak a Civitas vagy a Communitas Fidelissima díjat és címet ítéljék oda ezeknek a falvaknak, ami csak egy plecsni és egy papír, hanem méltányolják a visszatérésüket azzal,
hogy Magyarország országgyűlése törvényt hoz, és 100 évig adómentességet szavatol ezeknek a falvaknak, amelyek visszaküzdötték Magyarországot. Hasonlóképpen 100 évig adómentességet Sopronnak és azoknak a falvaknak, amelyik népszavazáson a visszatérés mellett szavaztak. Egyet értenek? De azoknak a falvaknak is a Sopron környezetében, amelyek a visszatérés ellen szavaztak, hiszen a 7 faluból, vagy a 8 faluból 5-ben úgy szavaztak, hogy azért elszakadnának. De végül is tudomásul vették a többség akaratát, és azóta is Magyarország hűséges polgárai. Ezeknek a falvaknak, amelyek a soproni népszavazáson az elszakadás mellett szavaztak, nekik is jusson 50 évnyi adómentesség, kedves testvéreim. És hogyha Magyarország, a országgyűlése meghallgat minket, és ezek a törvények megszületnek, akkor itt adóparadicsom lesz, és új világ születik itt Nyugat-Magyarországon. Erre jöttünk mi össze, máma. Köszönjük szépen Patrubány Miklós, a Magyarok Világszövetsége elnökének ezen szívmelengető sorait. És akkor most kérem önöket, hogy hagyományainkhoz híven a rendezvényünket szózattal zárjuk. Szépen köszönöm a Magyarok Világszövetsége nevében, illetve az Országos Trianon Társaság nevében a részvételüket, és mint a bejelentő, ezúton szeretném közölni önökkel, hogy ezennel a rendezvényünk véget ért, hogy és köszönöm szépen a részvételt. Trianont meg kell szüntetni. Trianon nem csak a magyarság életének a kulcsa, Trianon az emberiség létének a kulcsa.